Jó estét kívánok! Köszöntöm kedves nézőinket, és üdvözlöm a stúdióban dr. Drábik János szakíró urat. Köszönöm a meghívást. Állandó szakértőnket, akivel az elmúlt héten már egy nagyon izgalmas beszélgetés sorozatot kezdtünk, aminek tulajdonképpen az a fő témája, vagy vezérfonala, hogy a láthatatlan háttérhatalom, pénzügyi kartell hogyan befolyásolja történelmi eseményeket immár 300 éve Európában, illetve a nyugati civilizációban, és ennek a beszélgetés sorozatnak a részeiként beszéltünk az angol polgári forradalomról, ma este pedig elsősorban a francia polgárinak nevezett forradalomról fogunk beszélni, és ezt a sorozatot folytatjuk majd az orosz forradalommal, az amerikai polgárháborúval, illetve az első és második világháborús eseményekkel. Az előző adásunkban, múlt héten tulajdonképpen abban állapodtunk meg, illetve arra konvergált a beszélgetésnek az eredménye, hogy az amszterdami illetőségű pénzügyi kartell mozgatta az események szálait, mozgató rugóit a háttérből, és tulajdonképpen Oliver Cromwellt és a vasbordájú hadsereget is, illetve az angol parlamentet is az ő konspirációik, illetve az ő pénzügyi bázisuk mozgatta, és az ő céljaikat szolgálták az események. Közel 100 évvel később, több mint 100 évvel később Franciaország lett a következő kataklizmának, a következő világfelfordulásnak a célpontja, és nagyon sok tisztázatlan kérdés van a francia forradalommal kapcsolatban, és megint csak arra utalok, amit már a múlt héten is mondtam, hogy a történelmi könyvek lapjairól kibontakozik valamifajta cselekmény, valamifajta eseményvázlat, ami viszont nagyon sok hiányt, nagyon sok homályos foltot tartalmaz, és attól tartok, hogy nem igazán érthetők az események a polgári, illetve a régi kommunista történetírók tálalásában. A fő kérdés ezzel kapcsolatban, hogy miért volt szükség, hogyan történhetett ilyen iszonyatos terror, ilyen elképesztő vérfürdő Franciaországban, miért és kinek állt érdekében, hogy ilyen radikális társadalmi változást hozzon létre, hiszen azért az tudható, azt tudjuk, hogy 16. Lajos egy felvilágosult uralkodóként nagyon is hajlamos volt egy alkotmányos monarchia bevezetésére, angol mintára, és a francia forradalmat előkészítő szellemi mozgalmak olyan vezetői is, mint például Voltaire, szintén az alkotmányos monarchia híve volt, és hogyha jól tudom, akkor a társadalom többsége Franciaországban egy mérsékelt átalakulásnak, egy alkotmányos királyságnak volt a híve. Miért lehetséges az, vagy hogyan történhetett az, hogy mégsem ebbe az irányba tartottak az események, hanem tulajdonképpen anarchiába fulladt a forradalom, és több mint 1 millió ember elképesztő bestiális kegyetlenséggel való lemészárlása, és a történelemben először olyan következményei lettek az eseményeknek, hogy nem csak a királyi párt gyilkolták meg, nem csak a monarchiát szüntették meg, nem csak egy új államformát, a köztársaságot vezettek be, hanem a vallásokat, a hagyományos dinasztikus arisztokráciát is megszüntették, megváltoztatták az időszámítást, és tulajdonképpen fenekestül felforgatták Európa legnagyobb, legerősebb hatalmát, az 1789-el kezdődő események. A szervezett magánhatalomnak a tanulmányozása nélkül nem lehet megérteni a franciaországi eseményeket. Én nem nagyon szeretem nagy francia forradalomnak nevezni, mert hát mibe volt ez nagy? Az, hogy elképesztő gyilkosság sorozatot hajtott végre, tulajdonképpen az égvilágon minden lehetséges verziót megsemmisített, elutasított a végén. Tehát mitől nagy ez? Hát attól feltétlenül nagy, hogy ez volt
a ma pénzhatalmi világelitnek nevezhető nemzetközi pénzügyi közösségnek az akkori formájának, előszervezetének, az akkori már létező nemzetközi pénzkartelnek ez volt a második nagy akciója, afelé a konkrét terv iránt, amit Wilhelmsbadba dolgoztak ki, és aminek az volt a célja, amiben például már le volt írva, hogy legyen egy Európai Unió. Így, Európai Unió. Már benne van a Wilhelmsbadi programban. Na most ezért a francia forradalomnak a megértését én Frankfurtba kezdem. Frankfurtban volt az akkori pénzvilágnak az egyik fontos központja. Többek között Frankfurtban már működött amit úgy ismerünk, hogy a Rothschild ház, mert hiszen az alapító Rothschildok már ott voltak, akiket egyébként Bauereknek hívtak, és a nevük onnan származik, hogy a frankfurti Judengassen a különböző házakon különböző címerek, címerek voltak, és ugye az a ház, Bauer Beidem Rothschild, tehát az a ház, amelyen a vörös cégér van, mert Roth, vörös, Schild, az ugye az címer, pajzs, cégér, ilyesmit jelent, ezt mind jelenti, tehát mondjuk úgy, hogy vörös pajzs. Tehát a vörös pajzsos háznál a Bauerék. Na ők lettek, a Bauer elmaradt, és maradtak Rothschildok. Na most a Rothschild ház alapítója, tehát Mayer Amsel Bauer, ugye, ők elhatározták, hogy kidolgoznak egy ilyen hosszú távú stratégiát, és ebbe szervesen részt vett az egyik fontos szabadkönyves páholy, az Aurora nevű szabadkönyves páholy, amely ekkor Frankfurtban működött. Na most, tehát Frankfurtban született meg az első impulzus, hogy a nagyszabású világstratégiához, amely ugye több évszázadon át ível, és amely világstratégiának most tulajdonképpen a végső fázisába vagyunk, hogy ezt végre kell hajtani, de a végrehajtásához szükség lenne egy olyan tudatosan működő, jól megszervezett közösségre, amely felvállalja ezt a stratégiát, hajlandó ennek érdekében benyomulni a szabadkönyvességbe, és minden egyéb rendelkezésre álló eszközt igénybe vesz, hogy ezt a stratégiát végre lehessen hajtani. Ezért Frankfurtból jött a kezdeményezés, és a választás ennek a szervezetnek a létrehozására egy Ingolstadtban, az Ingolstadti Jezsuita Egyetemen tanító fiatal oktatóra esett, Adam Weishauptra, aki katolikus nevelésben részesült, zsidó származású volt, de katolikus nevelésben részesült, és akit tulajdonképpen a frankfurti Aurora páholyban kialakult program végrehajtása érdekében felkértek, hogy hozzon létre egy ilyen Ő ennek a szervezetnek a létrehozását felvállalta. Hát ő 1748-ban született, és
a szervezetet azt 1776-ban hozta létre, május 1, 1776. május 1 hozta létre, és ez azért fontos, mert a május 1 az innentől jön, hogy a munkaünnepe lett. Na most, és azt a szervezetet, amit ő kigondolt a nagy, tehát a pénzkartell stratégiának a végrehajtására, illuminátusoknak nevezte el. Az illuminátus az azt jelenti, hogy a megvilágosodott, ugye? És már voltak az ókorban is illuminátusok, ezek gnosztikusok voltak, de hát ők az újkori illuminátusok, az újkori felvilágosodottak, és Adam Weishaupt tehát 1776-ra, ugye 48-ban született, tehát akkor 28 éves korában be is indította az illuminátusokat. Az mindenki, aki a rendbe belépett, annak hát ez fölvette a rendhez, az ő neve Spartacus volt. Voltak mások, akik más neveket vettek föl. Ennek a rendnek különböző fokozatai voltak, és rendkívül konspiratív alapon működött, vagyis ő neki jelentett 2 ember, és mind a kettőnek jelentett másik 2, és ott is mind a kettőnek jelentett, tehát, de mindenki csak azokat ismerte, akik neki jelentettek, meg azt, akinek ő jelentett, de utána már nem ismerték. Tehát egy rendkívül konspiratív alapon szerveződtek meg. Mielőtt tovább megyek ezen az úton, el akarom mondani, hogy milyen célt tűztek maguk elő, hogy mindjárt lássuk az összefüggéseket. 1798-ban, tehát már a francia forradalom már ugye tart 9 éve. Ebben az időben egy magasrangú skót szabadkönyves, egyetemi tanár, John Robinson, aki egész Európába látogatást tett, ellátogatott Münchenbe is, Bajorországba is, és részletesen tanulmányozta az illuminizmust. És ő írt én eredetiben olvastam, mégpedig úgy, hogy amit 1798-ban adtak ki Skóciába, azt a könyvet, az van meg nekem ugyanis. Ezt a könyvet, ahol már ez egy vastag könyv, alaposan elemzi, hogy kik is ezek az illuminátusok, hogy mielőtt még nagyon tovább megyek, már most megsugom, hogy ők voltak az első bolsevikok, meg az első jakobinusok, az első kommunisták. Tehát tulajdonképpen a kommunista világmozgalom született meg az illuminizmussal. Hogy nézzük meg, hogy Weishaupt milyen célt tűzött az illuminátusok elé. A békés kormányok eltávolítása, ezt most a Robinson könyvéből veszem, aki ott volt és egyetemi tanár is tanulmányozta. Az öröklési jog megszüntetése, a magántulajdon felszámolása, a patriotizmus megsemmisítése, a családi szerkezet felbomlasztása, valamennyi vallás felszámolása és egy világkormányzat létrehozása. Na, vannak itt ismerős dolgok? Szerintem vannak. Na menjünk akkor, ezt csak úgy elő akartam bocsátani, hogy tulajdonában megszületnek a bolsevikok, csak még nem úgy hívják őket, még illuminátusoknak hívják őket. De azért már még mindig zárójelben megjegyzem, hogy az Igazak Szövetsége, amely felkérte Marxot és Engelst, hogy írja meg a kommunista kiáltványt, ugye 1843-44, és tehát az 1840-es években, így, mondjuk így, akkor ők lényegében nem csináltak
A kommunista kiáltvány az semmi egyéb, mint Ádám Weishaupt műveinek egy kompilációja, onnan kiszedett gondolatok, persze egy kicsit modernizálták, hiszen eltelt több mint 50 év, modernizálták, áramvonalasították, olvasmányosabbá tették, és ez lett a kommunista kiáltvány. Mert ha valaki az Ádám Weishaupt írásait, nekem megvannak az eredeti írásai, sehol nem lehet kapni, de én a Müncheni Staatsbibliothekba ezeket én lemásoltam. És hát másolatban megvannak azok az eredeti írások, amelyek az 1700-as évek végén, tehát századfordulóján jelentek meg, és ezeket olvastam. Tehát amit tudok erről mondani, mert ezeket én le is másoltam, ez úgy történt, ez csak megint zárójel, hogy honnan veszem az információimat, hogy kiderült, hogy a Müncheni Staatsbibliotheknak van egy zárt osztálya, és a zárt osztályon meg lehetett találni Ádám Weishauptnak a műveit, Baruel Abbénak a műveit, aki először írta meg azokat a francia forradalomról, amelyekről én most majd fogok beszélni. Szóval minden megtalálható volt, ezeket zárt osztályról nem lehetett elvinni, de valahogy sikerült olyan kapcsolatot teremtenem az ottani könyvtárossal, aki tudta, hogy magyar vagyok, amerikai állampolgár, Szabad Európánál dolgozok, tehát este kiadta, én éjjel a Szabad Európa rádiónál ezeket lemásoltam, általában kb. 5 könyvet tudtam egy éjszaka lemásolni, és akkor azt visszavittem reggel, és akkor minden a polcon volt, senki észre se vett semmit, ez kellett egy ilyen kis összejátszás, mindig minden megvolt, és nekem az alapművek mind megvannak. Így eredetibe, és ezeket olvastam, és amit én most mondok, ezekre a könyvekre, persze máshonnan is szereztem információkat, de főleg ezekre a könyvekre támaszkodnak. Ezt csak azért mondom, hogy honnan veszem az én első kézből veszem az információimat. Visszatérve Ádám Weishauptra. Ádám Weishauptot, amikor Frankfurtból az illetékesek, a döntéshozók kiválasztották és megbízták, hogy hozzon létre egy ilyen titkos szervezetet, kiderült, hogy ennek a szervezetnek volt egy bajorága, de volt egy berlini ága is, amelynek az élén Moses Mendelssohn rendkívül művelt, tulajdonképpen azt is mondhatnám, hogy egy tudós, filozófus, bankár állt, mert valójában bankár volt. Moses Mendelssohn egyébként az apja volt a Felix Mendelssohn, de Felix Mendelssohn Bartholdy, mert fölvette ezt a zeneszerzőnek, ő az édesapja volt, de nem csak ezért érdekes, hanem ő volt a Nathan der Weise, a bölcs Nátán, tehát amikor megszületett ez a mű, a drámának a szerzője, a drámájához a mintaképet, a bölcs Nátánt, azt Moses Mendelssohnban szerezte. Na most, visszatérve a bajorokhoz, a bajor illuminátusoknak a vezetője, ez a fiatal ember, Ádám Weishaupt, ez természetesen nem rendelkezett olyan pénzeszközökkel. Tudjuk, hogyha valaki egy mozgalmat, egy szervezetet akar létre, az ingyen nem megy. A finanszírozást kezdettől fogva Frankfurtból kapta. Tehát lényegében Rothschild és társai már működnek, Frankfurtból finanszírozták a bajor illuminátusokat. És a szellemi irányításban részt vett Berlinből Moses Mendelssohn.
hogyan ment, már mondtam, hogy hogyan épült föl. A beszervezésnek az volt a fő irányvonala, hogy lehetőleg minél tehát az egyetemeken minél tehetségesebb, ki kell nézni a legtehetségesebb diákokat, azokat kell beszervezni, természetesen a tanárok között, de főleg menni kell a különböző arisztokrata családokhoz, egész föl a királyi udvarig. Itt megint megjegyzek valamit. Hogy ez olyan sikeres volt, hogy egy ideig második Katalin cárnő is az illuminátusok közé tartozott. Bármelyen furcsán hangzik. Az egyik legnagyobb orosz uralkodó volt. Igaz, hogy német származású volt, és csatlakozott az illuminátusokhoz, és valójában azért hagyta abba, mert neki is kellett havonta írni a jelentéseket és ugye ez az egyik, ugye Szuvorov, az ráadásul a hadsereg főparancsnoka, és az ő szeretője volt, és arról is kellett neki jelentéseket írni. Hát szóval, úgyhogy ezt megunta, és akkor ő tulajdonképpen kilépett. Európa egyik legnagyobb uralkodója, egy ideig kommunista volt tulajdonképpen. Na jó, tudom, hogy nem ez a mai... Ezt már utólag lehet kimondani, hogy a bolsevikok megszületéséről van szó az illuminátus. Ezt utólag lehet mondani, hiszen azt még nem lehetett tudni, hogy lesznek bolsevikok, de hogyha nézzük, hogy bolsevikok, jakobinusok, stb., akkor Marx, Engels, stb., eljutunk a bolsevikokhoz. Tehát ő nem tudhatta, de mondom, ő inkább azt nem tudta elfogadni, az rendkívül terhes volt neki, hogy ő egy ilyen jelentés, kvázi besugó jelentéseket írjon a nagy oroszok cárja, úgyhogy ezt abba hagyta. De azért még a magyar vonatkozásban is megjel, hogy a mi szabadkönyveseink, azok nem akármilyen szabadkönyvesek voltak, hanem illuminátus szabadkönyvesek. Most a Martinovicsékra? A Martinovics, a Hajnóci, stb. Ezek illuminátusok voltak. Ezt nem árt tudni, mert ugye szabadkönyves az egy nagyon tág fogalom, és még ugyan nem volt róluk szó, de azért még szintén annyit meg kell jegyezni róluk, még mielőtt rátérünk arra, hogy azt a programot hogyan valósította meg tehát ez volt a program, amire ő utasítást kapott, hogy hajtsa végre, hogy az illuminátusok vegyék át, menjenek be a szabadkönyves pályákba, akkor már 3 millió szabadkönyves volt Európában, de már Amerikában is voltak szabadkönyvesek, menjenek be a szabadkönyvesek pályáiba, és észrevétlenül, anélkül, hogy azok tudnák, vegyék át a szabadkönyves pályát, és abban a pillanatban már 3 millió ember van, akivel rendelkezni tudnak, mert ha valaki ismeri a szabadkönyvességnek a struktúráját és a működési módját, akkor tudja, hogy ez egy nagyon fegyelmezett szervezet, és már akkor is elért a szabadkönyvesség a döntési központokhoz. Tehát igen nagy befolyása volt már akkor is. Megint csak egy példát mondok, hát ugye a függetlenségi nyilatkozat az mikor volt Amerikában? Ugye már elhangzott, hogy 1776. május 1-én alakul. Hát az is 1776-ban volt, és a függetlenségi nyilatkozat 52 aláírója közül 50 szabadkönyves volt. Tehát nincsenek itt olyan, hogy is mondjam, vannak véletlenek, de vannak összefüggések is. Tehát a dolgok összefüggnek. És az amerikai függetlenségi háború is ugye ekkor kezdődik. Hát ugye a függetlenségi nyilatkozat, de ez egy messzágazó és sok, ebben benne volt az is, hogy a Rothschildok át akarták vinni a Bank of Englandnek a pénzhatalmát, tehát a Bank of England ellenőrzése alá akarták venni a 13
észak-amerikai brit gyarmatnak a pénzrendszerét. Mert azok olyan pénzt működtettek, amit ők bocsátottak ki, és aminek a fedezete a munka, és a áru és a szolgáltatás volt. Tehát valódi pénz volt. És nem volt infláció, nem volt semmi, mert mindig annyi pénz volt forgalomban, hogy megbecsülték, hogy hány ember van, mennyien élnek ott, mennyi munkateljesítményt tesznek el, mennyi áru, mennyi import, mennyi export, mennyi kereskedelem, és kiszámolták, hogy az mennyi jel kell, mennyi közvetítő jel, és akkor annak a pénznek államilag meghatározták az értékét, nem volt infláció, nem volt defláció, a munka teljes gyümölcs kamatfizetés nem volt, és ragyogóan értek az amerikaiak, és az amerikaiak nem, ezt viszont ugye a Bank of England, azt nem, hát a Bank of England meg abból élt, hogy hitelt ad és kamatot szed. Hát ez egy elképesztően kártékony rendszer volt a számukra, ezt meg akarták változtatni. Tehát a bostoni Tea Party, tehát hogy ez tulajdonképpen 20-rangú dolgok, de hát így van elkönyvelve, hogy hát ez váltotta ki az amerikai függetlenségi háborút. Na jó, a pénzrendszer körüli problémák voltak a döntőek. Európában tehát óriási sikereket értek el az illuminátusok, és az ő tervük volt annak a kidolgozása, hogy most Anglia után a nemzetközi pénzkartell, ami már létezik, csak nem olyan fejlett formában, mint ma, átveszi Franciaországot is. Franciaország nagyon fontos volt, mert Franciaországban ebben az időben már több mint 20 millió ember élt, és egy nagyon fejlett gazdasága volt. És úgy döntöttek, hogy és ennek a tervnek a részletes kidolgozását végezte el Weishaupt, Knigge és a többi magasrangú illuminátus. Problémát jelentett az, hogy de még mielőtt ezt a problémát elmondom, mert az 1783-ban Wilhelmsbadban tartottak egy több napig tartó, szigorúan titkos tanácskozást. Most, ha ironizálnák, azt mondtam, hogy az akkori Bilderberg. De hát, szóval tartottak egy szigorúan titkos tanácskozást. Ezen a tanácskozáson részt vettek a pénzkartell, részt vettek az illuminátusok és a szabadkönyvesek. És ekkor fogadták el azt, formálisan is, azt a hosszú távú stratégiát, amelynek a célja egy pénzuralmi világrend megteremtése, úgy, hogy a világot egy hatalmi központból irányítja egy bizonyos elit, ami nagyon a jelenlegi világhelyzet nagyon közelébe jutott ennek, hát most bizonyos problémák akadtak Oroszországgal, Kínával, a BRICS országokkal, a Shanghai együttműködési szervezettel, de ha ezekről a bizonyos problémákról nem beszélünk, akkor azt lehet mondani, hogy nagyon sikeresen hajtották végre ezt a világstratégiát. Igen ám, de 1785-ben valami véletlen folytán, most én próbáltam ezt kideríteni, hogy ez véletlen volt, vagy pedig ez is meg volt szervezve. Lényeg az, hogy Ádám Weishaupt küldöttjét Párizsba villámcsapás érte, és meghalt. És nála megtalálták a táskájában az éppen aktuális utasításokat, amelyek már az ottani szabadkönyveseknek szóltak, és amelyek már azzal foglalkoztak, hogy kell megszervezni, kirobbantani
Párizsban a forradalmat. Ebben persze szerepe volt, például mondok egy nevet, Mirabeau, aki foglalkozott a francia forradalommal, azt tudja, hogy ez egy nagy név. De hát például a Mirabeau az Adam Weishaupt embere volt. Ők szervezték be, és például arra használták, hogy közvetítse az illuminátus vezetésnek a utasításait és stratégiáját Párizsba, Franciaországba. Tehát most egész rövidre fogva csak azt akarom mondani, hogy pontról pontra, aki ezt felvállalja, pontról pontra követni lehet, hogy a francia forradalmat azt a szervezett magánhatalom akkori képviselője, az akkor működő és frankfurti központtal működő nemzetközi pénzkartell szervezte meg, és az igazi célja az volt, hogy átvegye Franciaország pénzügyi rendszerét, pénzügyi rendszerén keresztül a politikai rendszernek az irányítását, és Franciaországot átalakítsa egy szabadkönyves állammá. Ez olyannyira sikeres volt, hogy azóta a szabadkönyvesség irányítja egyfolytában, tehát úgy mondom, hogy minden szünet nélkül, tehát még a Vichy rendszerben is a szabadkönyvesség irányította Franciaországot. Tehát még Hitler idején is, amikor ugye Franciaországnak egy része, tehát Berlin közvetlen irányítása alá került, a déli része nem. Még ott is, tehát még a Vichy rendszerben is a szabadkönyvesség irányította. Ma is a szabadkönyvesek irányítják Franciaországot. Ma is nem lehet megérteni rendesen ezt a Charlie Hebdót, ha nem vesszük tudomásul, hogy a szabadkönyvesek irányítják a tömegtájékoztatást, és ezt a Charlie Hebdót is. Szabadkönyvesek nélkül semmit nem lehet megérteni Franciaországban. Tehát ezért a szabadkönyveseket, egyáltalán a szabadkönyves szervezetek működését, azt figyelemmel kell követni, mert enélkül Franciaországot megérteni nem lehet. Azt én nem mondom, hogy könnyű dolog figyelemmel kísérni, de hát itt most nem az a kérdés, hogy könnyű vagy nehéz, hanem az, ha én meg akarom érteni a valódi összefüggéseket, a dolgok valódi hátterét, akkor Franciaország esetében, persze mondhatnék más országot is, de Franciaország esetében 100%-ig így van, hogy a szabadkönyvesség nélkül francia társadalmat, a francia állam működését nem lehet megérteni. Visszatérve az eseménynek, hogyan fogott hozzá a pénzkartell Franciaország átvételéhez? Minden áron arra törekedtek, hogy ez a gazdag ország, de amelynek a gazdagsága a reál vagyonba volt, hogy így fejezzem ki magam, tehát a földbirtokokba, az állattenyésztésbe, a fejlett, a korhoz képest fejlett iparában, kultúrájában. Tehát tulajdonképpen az akkori korszak legfejlettebb országáról beszélhetünk. És ezt az országot úgy sikerült például olyan állapotba keresni, hogy tömegéhínség volt, ott, ahol minden van bőségesen, és éhezés, ezt úgy sikerült, hogy egyrészt már említettem, de most újból emlékeztetek rá, hogy ebben a gazdag országban azt a pénzt, aminek a fedezete a fizikai vagyon volt, a reál vagyon, azt kicserélték aranyfedezetre. És ezt úgy hajtották végre, hogy csak
hogy amikor bármilyen kölcsön, vagy bármihez kellett beruházáshoz pénz, annak a pénznek az adósságszolgálatát és a kamatát aranyban kérték. És mivel egy ilyen gyorsan fejlődő országban nem volt elég arany, volt arany, de nem volt elég, így egyre másra, egyre jobban eladósodott az ország. A pénz, az aranyalapú pénzzel rákényszerítették Franciaországot, hogy a nemzetközi pénzkartell akkori struktúráitól vegyen fel hiteleket, és kezdték egyre nagyobb mértékben eladósítani, és ugye a kamat, azt tudjuk, az bizony, a kamat az azt jelenti, hogy a sokszorosát, tehát a kamat az mindig azt jelenti, hogy a sokszorosát kell visszafizetni, mint amit én hitelbe fölvettem, és azt mind aranyba kellett fizetni. Na most, mivel nem volt arany, állandóan egyre nagyobb kölcsönöket kellett fölvenni. És így fokozatosan az ország eladósodott. Na most ezt még tetézték azzal, hogy anarchiát idézzenek el, és föllázítsák a lakosságot az ellen, az uralkodó ellen, aki már önként akart az alkotmányos monarchiára áttérni, tehát nem akart abszolút uralkodó maradni, tehát akart áttérni, és aki teljes mértékben vallási kérdésekben is türelmet tanúsított, mert teljesen elismerte a protestánsokat, és a hugoretták utódainak, ugye tudjuk, hogy Szent Bertalan éjszakáján 1572-ben ugye a vallási konfliktus nyomán közel 100 000 protestáns hugenottát legyilkoltak, ez a Szent Bertalan, ugye ez az, amikor ugye elhangzik az, hogy Párizs megér egy misét, mert az uralkodó áttért a katolikus vallásra, stb. De ez a 16. Lajos, aki ekkor az uralkodó volt, ez teljes mértékben meg akarta adni a vallásszabadságot a protestánsoknak is, és át akart térni az olyan alkotmányos kormányzásra, ahol egyre nagyobb hatalma van a törvényhozásnak, és egyre inkább szövetségre lépett, mert ez egy rendi rendszer volt, még szövetségre lépett a király a harmadik renddel, a polgársággal, és tulajdonképpen mondhatnám úgy is, hogy a parassággal. Kikkel szemben? Hát az egyházzal, mint az egyik renddel szemben, és a másik az arisztokrácia volt. Vagyis az arisztokrácia és az egyház állt szemben a királlyal, de a szabadkönyvesség ebben az időben még, ugye ezek lettek a zsirondisták, ezek még tulajdonképpen azokra próbáltak támaszkodni, például ugye Orléani Fülöpre, aki a 16. Lajosnak az unokatestvére volt, hogy a király nem elég, nem halad a korral, tehát önkényuralmat gyakorol, abszolút uralkodás. És valójában azért támadták a királyt, hogy ő akarja megcsinálni, amit viszont ők akarnak, mert így akarják a királyságot megbuktatni. Illetve a Orléani Fülöp még csak annyit akart, hogy ez a király menjen el, és ő legyen a király. Hát persze, mint alkotmányos uralkodó. És ezért neki egyáltalán nem tetszett, hogy ő is már alkotmányos uralkodó akar lenni. Mindegy. Tehát így indult be, hogy a szabadkönyvesek először elkezdték a különböző, különböző társadalmi érdekcsoportokat, rendeket a fennálló rend ellen uszítani.
A népet pedig úgy akarták mozgosítani, hogy nagy spekulációkat hajtottak végre. Fölvásárolták például a gabonát, és elraktározták, mert télen sokkal többet lehetett érte kapni. És akkor ilyen mesterségesen előidézett éhínséget hoztak létre, hogy valóban az egyszerű embereknek nehéz volt a napi kenyérhez való hozzájutás. És ezért mind a királyi udvart tették felelőssé, meg különösen személy szerint ugye Mária Antoinettet, aki Mária Terézia ugye osztrák császárnénak volt tulajdonképpen a leánya, és annak a második Józsefnek a húga, aki Magyarország királya is volt, kalapos király, mert ugye szabadkönyves király volt, aki nem koronáztatta meg magát, és ennek volt a test, és mindenért Mária Antoinettet tették, beindult a leggyalázatosabb rágalmazás. Gondoljunk csak, amit Dumas írt meg ugye a négy testvérbe, az aranylánc körül, hazugság hátán, ugye, nem tudom, ki emlékszik meg Athos, Porthos, Aramis és D'Artagnan és a társaikra, ez mind hazugság volt azért, hogy lejáratni a királyi házat. Még olyat is fabrikáltak, hogy tulajdonképpen a titkos szerelmi viszonyokat beültettek prostituáltat, aki a királynére hasonlít, a királyné ruhájába, és Rohatin arisztokratával, aki ugye akkoriban a püspök volt, vagy talán bíboros, ugye hozták szóval a leggyalázatosabb dolgokat művelték. Kik? Hát bizony, ekkoriban már ott volt ez a pénzkartell, már ott volt, és egyre inkább nyomult be. Amikor pedig elértek a folyamatok ahhoz, hogy úgy gondolták, hogy kilobbantják a lázadást, akkor kiderült, hogy a párizsi nép az nagyon nem érdeklődik iránta. És a hadsereg sem fordultak a király ellen. Persze a politikai szintéren folytak a tanácskozások, és amikor ugye a konvent is létrejött, ott szépen ezek a politikai csatározások folynak, de a tüntetést, azt hogy szervezték meg? Hát kiderült, na most erre érdemes odafigyelni, kiderült, hogy Dél-Franciaországból hoztak föl munkanélküli matrózokat, amikor már nem volt elég, akkor már Észak-Olaszországból is, sőt görög börtönökből is hoztak föl tüntetőket Párizsba. Az úgynevezett tüntető párizsi népnek a 80%-át ilyen elsősorban délről Párizsba hozott csavargók alkották napi díjért. 12 frankot kaptak naponta. Kitől? Na most, hogyha belegondolunk abba, hogy Kijevbe tavaly az Euromajdan tüntetéseken hetente, különösen már a február és a január végi szakaszban, amikor már élesbe mentek a tüntetések, heti 20 millió dollárt költöttek a tüntetőkre. Meg volt szabva, hogy az egyszerű tüntető az 200 dollárt kap, ennek én utána néztem. A nagyobb tehát hetente az a szervezett magánhatalom, amely átvette, benyomult Ukrajnába úgy, hogy fegyveresen megdöntötte az ottani alkotmányos kormányzatot, amelyre mondják, hogy korrupt volt, de melyik kormányzat és melyik elnök nem volt ott korrupt, na azt szeretném látni.
vagy az melyik, persze, hogy korrupt volt, de azért azt alkotmány sem meg. És mielőtt Oroszország bement Kijevbe, először Washington, NATO és az EU és az ő megszervezett terroristái mentek be Kijevbe, és a tüntetők pedig napi díjért tüntettek, akik fegyverrel tüntettek, meg még akciókban is részt vettek, azok $2000 kaptak napont, illetve hetente. Hát nem várjál, naponta. Hetente az egész került $20 millió, aminek jelentős része az amerikai civil szervezetektől jött a követségen keresztül, és egy másik jelentős része pedig az ukrán oligarcháknak, akik kettős állampolgárok, majdnem mindegyikük kivétel nélkül, azok is részt vettek a finanszírozásba. Victoria Nuland szerint 5 milliárdot költött mintegy körülbelül egy évtized alatt, tehát összesen 5 milliárdot költött a nyugat az ukrajnai változásra. Most visszatérve Párizsra. Tehát Párizsban napi díjért, pénzért ment a tüntetés. Eleinte ezek a tüntetők nem túl sok sikert tudtak elérni, és a párizsi nép, az igazi párizsi nép, az elhatárolódott tőlük, sőt fél tőlük. Fél tőlük. Úgyhogy ez a híres párizsi nép, hogy már mondjunk valami konkrétat is, amikor 1789. július 14-én ment a Bastille-nak a elfoglalása. Én elnézést kérek, én franciákat és a francia kultúrát nem csak nagyon tisztelem, de szeretem is, és nem akarom megsérteni a franciákat. De én szégyellenék egy 1989. július 14-ét megvenni, mert mi történt? Elmennek a Bastille-ba, a királyi zsarnokság központjába, amely egyébként normális, mondhatni összkomfortos cellákból állt, ahol mindössze 7 rab van. És az se politikai, hanem az is köztörvényes. És akkor azt nagy hősiesen elfoglalják. Szóval ez számomra, megmondom őszintén, tisztelem a franciákat, de ez nekem komikus, hogy egy ilyen nagy nép ezt választ nemzetünnepnek. Mert ez nevetséges. Aki ismeri a részleteket, ezt egyszerűen nevetségesnek találja. Ez majdnem olyan nevetséges, mint amikor egy nem létező forradalmat kreáltak 1917. november 7-én, ahol semmiféle aurora cirkáló, semmi, az igazi forradalomnak semmiféle kelléke még csak jelen sem volt. Egyszerűen a szabadkönyves Kereszkiny átadta a szabadkönyvesek egy másik csoportjának, a trockistáknak, leninistáknak, tehát a bolsevikoknak a hatalma. Elsősorban Trockit kell említeni, mert valójában ő volt az akkori irányító pénzkartellnek az első számú embere Oroszországnak. Visszatérve Francia. Tehát nem volt elég véres, és ezért a láthatatlan szálakat akik a szálakat mozgatták a háttérben, mindenáron olyan akciókat akartak elkezdeni, amelyek véresek. És a különböző politikai harcokban tehát úgy irányították a fejleményeket, hogy valóban az egyre szélsőségesebb, egyre radikálisabb olyanok kerültek domináns szerepbe, mint Marat, aki ugye orvos volt, de aki a tömeggyilkosságnak az apostola volt ebben. Meg hát ugye fokozatosan a mérsékeltebbek, a zsirondisták
háttérbe szorulnak, ugye Mirabeau, aztán jön Danton, stb. Robespierre, bocsánat, elnézést. Robespierre, aki azt mondta, hogy 8 millió franciát kell feláldozni azért, hogy a kisebbség jól tudjon élni. 8 millió honfitársát akarta lemészárolni. Így van, Robespierre az valóban azt mondta, hogy meg kell teremteni a szabadságot, az egyenlőséget, a testvériséget, de ehhez először 8 millió franciát el kell távolítani az élők sor, hogy a maradéknak legyen szabadság, testvériség és egyenlőség. Tehát ez is mutatja, hogy hova jutottak, de még ez a Robespierre is már úgy mondjam, a hatalma végén eljutott ahhoz, hogy a vallásra szükség van. Már ő akkor, de ez már mind akkor történt, amikor a leggyalázatosabb gyilkosságok voltak, amikor ugye a konvent határozatot fogad el, hogy a börtönök lakóit azt mind meg kell gyilkolni, aztán meg kell gyilkolni a különböző egyházi szervezeteket vidéken, és ezt tették is, akkor ki volt adva, hogy minden nap legalább 400 szemét ki kell végezni Zsiotillal, ugye ezzel, ezt is egy orvos találta ki, Zsiott, ez egy orvos volt, aki kitalálta ezt a gyilkoló szerkezetet, illetve hát Németország vette át, csak átmodernizálta azért, hogy fájdalmasan lehessen kivégezni. Na most, tehát eljutott az egész addig, hogy a francia forradalom összes résztvevője egymást bizonyos sorrend szerint kiirtotta, és eltávolította a hatalomból, és amikor már a teljes csőd és összeomlás jött, akkor a pénzhatalmi világ elé ugye ezt is különböző átmenetekkel, mert ugye jöttek a konzulok, aztán az első konzul, aztán az első konzulból ugye lesz ugye Napóleon, aki ugye Napóleon, mint első konzul, végül is 1804-ben császárrá koronázta. De közben ugye a nemzetközi viszonyok is úgy alakulnak, hogy Poroszország is mozgósít, noha eleinte ő nagyon támogatta, hogy felfordulás legyen, és mert nekik Porosznak, a Poroszországnak, a porosz uralkodónak riválisa volt Franciaország. Ausztria egy másik nagyhatalmot, ugye az okozta a problémát, hogy az uralkodó második József, illetve később második Lipót, ezek mind ugye közvetlen rokonságba álltak Mária Antoinettel, aki viszont minden áron szerette volna egyrészt a jó kapcsolatokat, másrészt védelemre szorult már a királyságra, és magára a királyi házra és a királyi családra egyre inkább nagyobb nyomás nehezedett. És most arról szeretnék néhány gondolatot mondani, hogy miért nem volt erélyesebb 16. Lajos. Hogyha valaki tanulmányozza 16. Lajosnak a nézeteit, a politikai programját, a politikai szerep, kiderül, hogy egy rendkívül felkészült, nagyon is korszerű és nagyon jó irányban menni akaró államférfi volt. A problémáját az okozta, hogy mindenáron ragaszkodott a keresztény erkölcshöz. Akkor is, amikor például a leggyalázatosabb vérengzés volt, mindig megtiltotta a saját testőrségének, hogy ezekre a csőcselék lefizetett tüntetőkre lőjenek. Még csak ne felejtjük el, hogy az egyik legvéresebbnél ott volt Napóleon. Csak mint nézelődő. És azt mondta, hogy ezt a bárgyóságot, hát ott voltak a fegyverek, ott voltak az ágyuk, semmi más, egy sortüzet kellett volna adni a csőcselékre, és eliszkolnak. Ehelyett hagyták, hogy elfoglalják a királyi palotát, és ott a leggyalázatosabb
vérengzést csináljanak a svájci gárdában, akinek maga a király tiltotta meg, hogy a fegyvereiket használják. Sajnos lejárt a műsoridőnk, úgyhogy ezt nem tudtuk befejezni. Azt javaslom, hogy folytassuk a következő műsorban, mert itt nagyon-nagyon sok izgalmas tény és közismert, vagy nem ismert, vagy egyáltalán nem ismert tény áll rendelkezésre, amit meg kell beszélnünk, és hogy megérthessük ezeket a folyamatokat, hogy hova torkolik majd, mi lesz a Szent Szövetség Európája, és így tovább a 19. századi, 20. századi történelemhez. Nagyon köszönöm a beszélgetést, ez egy óriási téma, természetes, hogy a francia forradalmat nagyon részletesen ismertetni kell, és meg kell érteni, meg kell beszélni, elemezni kell ahhoz, hogy ez világossá váljon és érthető váljon a nézők számára is, és a mi számunkra is. Azt javaslom, hogy folytassuk ezt a nagyon izgalmas gondolatmenetet a következő adásban, és János, nagyon köszönöm a mai beszélgetést is, a nézőknek pedig köszönöm a figyelmüket, és várjuk Önöket a jövő héten is a képernyők előtt az Enigmában. Viszontlátásra, további szép estét kívánunk!